A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. A Fehérvár Televízió városismereti műsorát látják. Köszöntöm Önöket nagy tisztelettel és szeretettel újra itt a Városrészek titkai című műsorban, és köszöntöm a stúdióban a műsor szakértőjét, Váci Márk történészt, városkutatót. Szervusz Csilla, szeretettel köszöntöm a nézőket. Nem is gondolnánk, hogy egy-egy régi fotóról mi mindent tud megállapítani egy történész, és több régi fotót összerakva milyen történetek alakulhatnak ki. Az elmúlt részekben már sokat foglalkoztunk egy olyan gyűjteménnyel, amelyben fotók láthatók, és ezek a fotók bizonyítják nekünk, hogy mikor is kezdődött a fényképezés Székesfehérváron, mennyi fényképész dolgozott és készítette a képeket a múltban, és hát lassan azért már közeledünk az 1900-as évekhez, hiszen 1860-ban kezdődött, ha jól emlékszem. 60-ban kezdődik a történet Pribék Antallal, aki többek között helyettes polgármestere is volt a városnak, és aztán az ő műtermének a története az ugye meglehetősen hosszan folytatódik. Ezekről a folytatásokról is beszéltünk már részben, de még fogunk is természetesen. És vele párhuzamosan megjelenik nagyjából ugyanebben az időben Schmidt Vilmos a mostani Városháztér környékén, illetve a Koronázó téren egészen pontosan. Aztán megjelenik mellette Majláth János, aki a legkorábbi, mondjuk azt, hogy eseményfotósa, dokumentaristája tulajdonképpen Fehérvárnak, hiszen például a színház alapkőletételét ő fényképezi 1872. augusztus 20-án, aztán megörökíti a budai kapunak a még álló tornyát valamikor 1872 előtt, és már egy jóval későbbi utóda az a Bartos Malvin, akiről eddig még csak nagy vonalakban beszéltünk, aki az 1880-as évek végén, 900-as évek elején történt eseményeket megörökíti a városban, és akinek a fényképei alapján egyébként például a Vasárnapi Újság című országos lapban különböző székesfehérvári eseményekről készült illusztrációk jelennek meg a cikkek mellett. Mert hogy ott már van olyan szerencsénk, hogy tudnak megjelenni így a van. Sajtóban is. Az 1860-as években még nincs erre lehetőség, de 70-es évek végétől, 80-as évek elejétől már van. Tehát így kerülnek be fényképek többek között Pribék Antal, illetve Bülch Ágost az ő üzlettársának a gyűjteményéből, az ő munkáikból, az 1879-es iparkiállítás kapcsán, ahol a Vasárnapi Újság egy külön mellékletben foglalkozik ezzel, körülbelül 12 oldalon keresztül, meglehetősen részletesen. Ők készítik el a kiállításnak az emlékalbumát, ők azok, akik egyébként először készítenek polgármester portrékat főispánokról, az éppen aktuális püspökről hivatalos portrét, ami már nem festmény. Természetesen festmények azok továbbra is vannak, hát a püspöki palotának a folyosóin a mai napig is láthatjuk, de megjelennek már a portréfotók, amelyek szintén hivatalos portréknak számítanak. Azt is meg kell említeni, hogy természetesen megmutatjuk a képeket is, amikről beszélünk, abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy már rendelkezésünkre bocsájtotta ezeket a fotókat, úgyhogy továbbiakban is fogunk látni képeket. Amit megnéztünk utoljára, az a Szigeti családhoz köthető, és itt érdemes kiemelni, hogy család, mert nagyon sok szigetiből lett fényképész. Igen, ez egy meglehetősen szövevényes történet. Ugye múltkor elkezdtük boncolgatni, de azt gondolom, hogy érdemes azért egy kicsit erre visszatekinteni. Hiszen tényleg a Fehérváron dolgozó szigeti nevű fényképészek azért meglehetősen sokan voltak, legalábbis ahhoz képest, hogy mondjuk egy fotót megfelelően be tudjunk azonosítani. Nem egy egyszerű dolog. Azt mindenképpen el kell mondani, hogy a szigeti kereskedő családhoz egyébként nincsen
ilyen szempontból közük. Ugye a szigeti kereskedő családnak a háza az a Kossuth utcában, a mai Hősök terén volt igazából megtalálható, és aztán a Városházának az építkezésé, illetve Hősök tere kialakítása kapcsán bontották el. Régi fotókon még egyébként látható, ott a bazilika melletti lépcső vezetett el igazából a ház mellett. Tehát szerencsére, mondom ezt én történészként, ahhoz a családhoz ilyen szempontból nincsen közük, tehát a keveredés azért az valamennyire kevésbé áll fenn, de azért így sem egyszerű a történet. Ugyanis kezdődik egy Szigeti Jakab nevű fényképésszel, aki 1886 márciusában kérvényezte, hogy Özvegy Stauber Henrichné kaszárnya, később Kossuth utca 5-ös számú házának az udvarában egy új ideiglenes fényképészeti műtermet felépíthessen. Ugye a műtermet, azt már nagyon sokszor mondtuk, hogy azt azért úgy kell elképzelni, hogy ezek meglehetősen nagy helyiségek, tágas terek, amelyeket ugye megfelelően be lehet rendezni, egy-egy enteriőr, egy-egy ideiglenes díszlet, egyikből át lehet menni a másikba, ugye nem lóg bele a képbe, és még lehetne sorolni, hogy ugye mi volt az oka annak, hogy tényleg ilyen nagy műtermekre volt szükség. A világítást is ugye természetes fénnyel lehetett ekkoriban még általában megoldani. Hát nyilván fényképezőgép sem tudott úgy fókuszálni, mint ma már. Persze, ezt meg persze. Lehet oldani. Hát meg a záridők és egyebek is azért jóval hosszabbak voltak, tehát az exponálás is tovább tartott, és ugye szoktam mondani, hogy lényegesen kevesebb ideig kellett mozdulatlanul ülni, mint mondjuk egy festett portrénál, de hát azért a mozgás az itt sem volt természetesen megengedett. Tehát ez volt Szigeti Jakab, aki aztán meg is építette ezt az ideiglenes műtermet, majd 1892. márciusában megjelent Szigeti József, az ő rokona, aki ennek a háznak a telkén egy fényképészeti műtermet bővített már igazából. Üzlettársakként kezdtek el egyébként dolgozni, és hát itt bonyolítja meg a dolgot az, hogy nagyon sokszor a fényképeknek az elején, vagy a hátlapján csak a Szigeti J rövidítés szerepel, és szerencsénk van, hogyha ezt egyébként ki tudjuk olvasni, hiszen megjelenik a történetben egy Szigeti István is, és nagyon gyakran Szigeti J vagy I rövidítés sem mindig egyértelmű, tehát azért nagyon fontos ezt is figyelembe venni. Ráadásul Szigeti István az, aki egyébként Kaposvárról költözik Fehérvárra rokonként, és aztán Szigeti Józseffel közösen kezd üzemeltetni egy műtermet a Tobak utca 11-es szám alatt, majd 1907-ben beszünteti az iparát, és aztán el is költözteti igazából a saját üzletrészét, meg a saját műtermét Fehérvárról. Viszont időben vannak átfedések, ugyanis ezek a szigeti testvérek, unokatestvérek párhuzamosan működnek. Szigeti Jakab, aki ugye először jelenik meg, elmegy Budapestre egy rövid időre, és a kor egyik híres fényképészének, Majmonónak lesz az üzlettársa, és a fotóknak, a közös fotóiknak a hátlapján megjelenik az ő neve is. 1902-ben császári és királyi kamarai udvari fényképész tiszteletbeli címet nyer, amelyet innentől kezdve feltüntet a fényképek hátlapján. Na és itt jön a beazonosíthatóság ugye a képbe, tehát amin ez a tiszteletbeli cím szerepel és a hozzátartozó emlékérem plakettnek ugye a nyomata, az természetesen ugye tudjuk, hogy Szigeti Jakabhoz tartozik, és biztos, hogy nem lehet 1902 előtti, hiszen ugye a kitüntetést ekkor nyerte el. Viszont az sem egyértelmű természetesen, hogy amikor közösen működteti Szigeti Jakab és József ezt a műtermet, akkor vajon éppenséggel ugye melyikük készíti ezeket a fényképeket, sőt, hát ugye azt is nagyon sokszor elmondtuk már, hogy sokszor ezek a mesterek ugye a nevüket adják a műteremhez. Van egy külön üzletvezető, aki ugye az adminisztrációval, minden egyébben foglalkozik, meg az ügymenettel, van maga a tulajdonos, és hát bizony nagyon sokszor vannak inasok, segédek, akik egyébként a képeket elkészítik. Tehát nagyon sokszor nem a mester az, aki mondjuk az exponáló gombot megnyomja, meg ott áll a kamera mögött, hanem egy teljesen másik ember. Egy mondjuk azt, hogy fotóiparos ember, aki a technikához ért. Mai első képünk, amit megmutathatunk a nézőknek is, a Szigeti családhoz köthető,
itt a hátlap szigetés társa, ez esetben ki lehet a társ? Itt a társa, mivel ugye a műteremnek a megjelölése is, címe is szerepel rajta, itt Jakabról és Józsefről van szó, tehát ők azok, akik ugye közösen üzemeltették ezt a Kaszárnya utcai, később Kossuth utcai műtermet, aminek ugye az utca elnevezés is változott, meg a házszámozás is közben, tehát a Kossuth utca nyomvonalát azt ugye lényegesen előrébb kezdték el számozni, mint az egykori Kaszárnya utcáit. Ugye tudjuk, hogy ma a Kossuth utca az kanyarodik az Árpád-fürdővel szemközti területen, tehát ott veszi be ezt a kanyart. Korábban a Kaszárnya utca egy egyenes utca volt, ami ugye a mai Táncsics utcának volt igazából a folytatása, és hát nagyjából a mostani Árpád-fürdő környékén kezdődött ez az utca. Tehát ezért van az, hogy a korábbi Kaszárnya utca 5-ből egyszer csak Kossuth utca 11 lesz, viszont ugyanarról az épületről van továbbra is szó. Ezt látni fogjuk egyébként más műtermek esetében is, illetve a Schmidt és Majlátnál például láttuk, hogy ahogy ugye a térnek, meg az utcának az elnevezése változott. Ugye a Fazekas teret máshonnan számozták a Kórház utcát, ugye a későbbi Rákóczi utcát, hiszen a szénatéri saroktól számozták a város felé. Ugye itt volt valamikor a városi kórház, tehát innen indult maga az utca, és innen kapta az elnevezését. És aztán ugye megtörténik az átnevezés, lesz belőle Városháztér, a másik részéből ugye lesz kezdetben Bazilika tér, a királyi koronázó bazilika emlékére, majd lesz belőle ugye koronázó tér, és a házszámozások is folyamatosan változnak, tehát nem olyan egyszerű ezt nyomon követni. Minden esetre azt megállapíthattuk, hogy egyszerre egy időben a belvárosban nagyon sok fényképész működött különböző helyeken. Nos, hátlapoknál tartottunk, de a Szigeti családban van egy Henrik is, akit említettünk az előző részben, de most nem volt róla szó. Igen, ő még a történet végén ugye azért ide kívánkozott mindenképpen az ő neve. Ez is egy érdekes nyomozásnak az eredménye igazából, hogyha lehet ezt nyomozásnak nevezni. Ugye annak idején, amikor Horváth Júlia megírta ezt a sokszor említett szakdolgozatát, illetve ennek egy kivonatos változatát ugye a Fotoművészet folyóiratba, akkor ő még azt feltételezte, hogy ugye 1898. november 1-je ez a dátum, ezt tudjuk egészen pontosan, amikor Szigeti Jakab átadja az üzletét, vagy üzlet részét, ez nem egészen kiderített, egy Szigeti Herman, más források szerint Szigeti Henrik szolnoki lakosnak. És itt ugye van egy dilemma, hogy ez a Szigeti H rövidítés, hiszen több fényképen így szerepel, valójában kit takarhat. Ugyanis tényleg volt egy Szigeti Herman nevű fényképész is, meg volt egy Szigeti Henrik nevű fényképész is, viszont abból, hogy a fényképnek a hátlapján, amit majd mindjárt mutatni fogunk, ugye egyértelműen szerepel a szolnoki, illetve a fehérvári műterem is, és tudjuk, hogy ugyanabban az időben Szolnokon és Fehérváron csak és kizárólag Szigeti Henriknek volt műterme a kettejük közül, így tudjuk igazából, hogy ez a kép valójában Szigeti Henriket takarja, illetve az ő műtermét egészen. Tehát ez a hátlap, amit most látunk, ez a Szigeti Henrik. Igen, ez a Szigeti Henrikhez kapcsolódik. Pont itt az adás előtt beszélgettünk ugye erről a fotóról. Azért nem egyértelmű a származása, tehát ez most még kérdőjeles, hogy ez vajon tényleg fehérvári fényképe, vagy esetleg szolnoki, ugyanis egy Oroszlán Balázs nevű gyűjtő, akinek a neve talán még eddig nem került szóba, volt az, aki annak idején, amikor ez az emlékmentés fotógyűjtő, nyugodtan nevezhetjük akciónak, zajlott a Deák képtár szervezésében, ő felajánlotta először digitalizálásra, majd később megvásárlásra a múzeumnak a fénykép, illetve a képeslap gyűjteményét, és ezeket a múzeum egyébként meg is vásárolta, és mivel ő is ugye vásárlás útján jutott hozzá ez a fényképhez, nem egy fehérvári családtól dokumentálhatóan, így nem biztos, hogy ez tényleg egy fehérvári műteremben készült fénykép, minden esetre Szigeti Henrikhez kötődik, akinek ugye Fehérváron is volt műterme. Ha a képek között vissza tudunk lépni egyet, akkor megmutathatjuk a kép elejét is valójában, ahol Nógrádi Lacika látható, de cuki. Igen, konkrét nevünk, illetve dátumunk is van ehhez a képhez.
Én elkezdtem nyomozni egyelőre még csak az interneten, sajnos még Nógrádi Lászlónak vagy Lacikának a nyomára nem bukkantam. Úgyhogy ezért egyelőre van bennem mikor is ez a kérdője. Mikor készülhetett körülbelül a kép? Ha meg tudjuk mutatni újra a hátulját, akkor azon, azon dátum is volt. Feltüntetésre került, igen. Ha jól látom, de a nézők látják pontosan, ez 1908. november 11-e talán. Most a pontos dátumra én már tényleg nem emlékszem, de ott van. Ott van a hátulján minden akkor esetre. Nógrádi Lacika valószínű, hogy már nem él. Igen, nagy valószínűséggel nem él. Másrészt meg egyelőre még nem sikerült a nyomára bukkanni. Minden esetre ez is egy izgalmas dolog lesz, és hogyha sikerül tényleg kideríteni, hogy székesfehérvári vagy szolnoki illetőségű, akkor ugye tudni fogjuk azt is, hogy hol készült ez a kép. Egyébként ez volt az első csecsemőkép, amit meg tudtunk mutatni, mert hogy ő még nagyon kicsi, és ugyan nagy kalap van rajta, de teljesen úgy tűnt a képen, mint a feküdne. A fényképnek a hátulján az is szerepel ceruzával felírva, hogy 11 hónapos korában, tehát ezt is tudjuk egészen pontosan. Hogy maga az információ honnan származik, hát valószínűleg a fényképnek az eredeti tulajdonosa írta rá, és hát ugye Oroszlán Balázs megvásárlás útján tett szert erre a képre, tehát ő már ugye az eredeti tulajdonostól ezt nem tudta megkérdezni. Nos, sok-sok beszélgetés után lassan elhagyjuk a Szigeti családot, hiszen a következő kép majd már a Nemes Pálhoz köthető. Igen, ugye itt beszéltem az előbb a Szigetiék, meg a Schmidt és Majlát kapcsán is arról, hogy az utca elnevezések, házszámok ugye többször változtak. A Nemes Pál kapcsán is ugyanez felmerül, majd fogjuk látni itt a fotók hátlapján is, hogy kétféle címet jelölnek meg ugye az ő műterem címeként. A Vilmos császár 10-es szám az egyik, ahol 1898-ban alapította a műtermét. Egyébként Csetény községben született, és Várpalotán anyakönyvezték 1872-ben. Tehát 1898-ban, amikor ő Fehérvárra költözött, akkor alapította ezt a műtermet, az akkori Vilmos császár 10-es szám alatt. 1929-ben megjelenik a Magyar Ipar almanakjában, ahol még szintén ez a cím szerepel, viszont aztán egy későbbi adat már a Ligetsor 5-ös szám alá sorolja, és ott jelöli meg az ő műtermének a helyét, és a fényképek hátulján is egyébként ez a változás jól nyomon követhető. Itt egyetlen egy oka van ennek az egész dolognak, a műterem az nem költözött el 1898-tól 1929-ig, amikor az utolsó adatunk van róla, tehát lehet, hogy tovább is működött még, de 29-re tudjuk datálni az utolsó vele kapcsolatos megjegyzést igazából a Székesfehérvári Naptár című kiadványban. Ugyanott működött ez a műterem, csak közben ugye változott az utcának vagy térnek a neve, illetve a házszámozása is szintén. Tehát ez az oka igazából ennek a változásnak, semmi egyéb. Ilyenkor egy kicsit arra is rá tudjuk terelni a figyelmet, hogy hogy változtak az elnevezések a városban a történelem folyamán. Nos, tehát egy családi képet tudunk Nemes Páltól elsőként megmutatni. Igen, ő ugye főleg műtermi fotókat készített egyébként, tehát nem azért hoztam műtermi képeket, mert ezt szeretném vele kapcsolatban kihangsúlyozni, hanem magában a gyűjteményben is műtermi képei találhatók meg. Ez egy nagyon korai munkája nagy valószínűséggel, ez ugye a fénykép minőségén is látszik, meg azon a technológián, ahogy ez készült. Jó, látom, hogy ezért gyönyörű háttért igen, sikerült igen, a műteremben elállítani. Ez egy nagyon szépen elkészített háttér, amit nagy valószínűséggel ugye többször is használt ebben a műteremben, tehát ez egy előre elkészített díszlet, ami elé ugye beülteti a családot természetesen. Nagyon jó hangulatú kép volt. A következő már egy esküvői képet látunk, ez is műtermi lesz akkor, gondolom. Szintén ugyanebben a Nemes Pál féle műteremben készült, ugye ez a klasszikus elrendezés, amit már egyébként több képen is láthattunk, hogy ugye a fiatal pár áll elől, egymás kezét megfogva, általában valamilyen csokor, vagy egy kosárba elhelyezve, vagy ugye kézben valahova lenyújtva, mögöttük általában valamilyen díszes kis asztalka, aminek ugye a sarka látszik, vagy a pereme, ezek ugye ilyen kis lekerekített díszes lábú asztalok, amik igazából ugye a hangulatát, meg az eleganciáját emelik az egész eseménynek. Nemes Páltól további képeink is vannak, a fiatal pár portréja következik, amit meg tudunk mutatni, és
tudunk róla pár szót váltani. Na itt viszont ugye semmilyen díszlet nem látszik a és háttérben. Ez egy szokatlan beállítás. Meglehetősen szokatlan, ugye ez valószínűleg még egy korai felvétele egyébként Nemes Pálnak, hiszen ez főleg egyébként a Pribék féle műteremre jellemző, és mondjuk az 1880-as évek, ugye Nemes Pál később alapítja a műtermet, tehát akkor mondjuk azt, hogy még a századfordulóba ez úgy belefér, hogy mondjuk van egy fiatal ember, akiről készül egy portré, vagy van egy fiatal pár, vagy egy középkorú pár, és nincsen mögöttük igazából semmilyen háttér, illetve azt látjuk, hogy a felső testüknek is ugye csak egy része látszik, tehát egyfajta mellkép készül róluk, és ugye kihomályosítják. De ami a legjobban szembetűnő, hogy nem a kamerában néznek, hanem valahova ki, egy irányba, de máshova. Abszolút máshova, egy irányba néznek. Lehet, hogy ők tudják, hogy miért oda. Közös az akaratuk, és mintha elábrándoznának igazából. Már is az is lehet, hogy a gyereket nézik éppen. Nem tudjuk pontosan, de ez egy nagyon jól beállított felvétel. Bizonyára tudatos volt. Persze, és ők tudták, hogy miért. Egyébként fogunk majd olyat is látni, amikor kifejezetten a kamerában néz a házaspár. Nos, hát akkor folytassuk, itt ismét egy hátlapot fogunk tudni megmutatni majd a nézőknek, amely továbbra is Nemes Pál nevéhez köthető. Az ő fénykép hátlapjaiban az a jó, hogy ugye a címváltozás mellett egyébként azt is láthatjuk, hogy hogyan változott a nyomdatechnika, illetve hogy milyen grafikai elemeket használt ő például a fényképek hátlapján. Tehát van ez a nevezük klasszikus Nemes Pál féle fénykép hátlapnak, ami egy viszonylag korai munkának a hátlapja. Ez talán a papírnak a minőségéből, meg az állapotából is látszik egyébként, hogy jóval sárgultabb, mint a többi, és akkor jön még utána kettő, amin szintén ezeket a változásokat jól nyomon követjük. Ugye, ami egy kicsit ronthatja talán az összképet, az a múzeumi leltári szám, de mivel ez egy múzeumi gyűjteményből származik, így természetesen szerepel rajta. Ez már egy későbbi, ugye már egy szecessziós hatást mutat. Maga a kép egyébként már a hátoldalon jóval kisebb, mint az előző, tehát itt a hirdetésnek a szövege ahhoz képest, hogy kisebb helyen van, mégis hosszabb, tehát jóval sűrűbben szedett, úgyhogy ez már azért eléggé be van sűrítve. És még egy hátlapképünk van. És még egy van, ilyen hátlapot látunk mindjárt. Hát ez pedig szintén egy Nemes Pál féle. Ez ugye nagyon elegáns. Itt már a különböző kitüntetései, érmei, ugye ezüstérem, aranyérem szerepelnek, neki is vannak különböző címei, és hát természetesen a különböző előnyöket is felsorolja, hogy miért jó műteremben fényképezkedni a szabad levegőhöz képest. Ugye a szokásos, amit Pribéknél is láthattunk, vagy akár Schmidtéknél többször, hogy ugye a fényviszonyokat tudják elvileg szabályozni, nyilván függönyökkel és egyebekkel, tehát azért még nem ilyen lámpákkal, amik minket is világítanak. Illetve, hogy ugye rossz időben is el lehet készíteni ezeket a fényképeket, nyilván némi szárítkozás után, de hát ha a fiáker ott teszi ki a családot a műterem előtt, akkor meg nyilván van, aki fogadja őket és bekíséri. Ennek a hátlapnak a különlegessége a sötét alapon fehér betű. Igen, van egyébként Nemes Pálnak olyanja is, ami kifejezetten fekete. Tehát ez még mondjuk a sötét szürkéből megy át a világos szürkéből, ugye látjuk ezt a színátmenetet is, és van, ami kifejezetten fekete, amin fehérrel szerepel egyébként maga a nyomat, ugyanez a felirat, és vannak neki egyébként hasonlók is, különböző színű hátterekkel, de ugyanezzel a nyomattal. És ha tovább megyünk, a műsor elején már említett Bartos Malvin képeit tudjuk megmutatni. Igen, ugye múltkor, amikor a Schmidt és Majláth cégről beszélgettünk, érdemes visszakeresni az előző adásban, akkor ugye szóba került a Schrader és Bartos féle műterem, ami egyébként a Schmidt és Majláth féle műteremnek a helyén működött, tehát ugyanabban az épületben, csak egy másik cég, két üzlettárs kezdte el üzemeltetni, működtetni. Hogy segítsek annyit a nézőknek, hogyha látták az előző adást, ugye az Italozás igen, című igen, kép hát az egyik van szó. Amit... Az egyik nagy klasszikus kép, és ugye ugyanebben az épületben működött, aztán később a Rembrandt fényírda. Tehát ez még ugyanaz a Schmidt és Majláth féle épület.
Itt nem sikerült egyébként kideríteni, valószínűleg az egyik Bartos volt egyébként, aki ezt a műtermet vitte, Rembrandt Fényírda néven. Itt ugye a Fényírdának a hirdetésében, a fényképek hátlapján ugye az is szerepel, hogy festészeti és fényképészeti műterem, tehát vélhetően festett portrékat is készítettek egyébként, tehát festőművészi munkák is készültek ebben a műteremben. És aztán ennek a Bartos féle vállalkozásnak az üzleti részét viszi igazából tovább Bartos Malvin, akinek a műterme azért nagyon fontos számunkra, mert ugyanebben az épületben később majd két neves fényírda vagy fényképészeti műterem is működik, de hát erről majd a későbbiekben fogunk természetesen beszélni. Ez a Bartos Malvin féle műterem pedig nagyjából azon a helyen volt megtalálható, ahol ma egyébként a Virágóra van. Ugye eredetileg ott a Nádor utcában volt több emeletes ház egymás mellett, és aztán ez ugye egyfajta háztömbként párhuzamosan futott. Egyrészt volt egy várkörúti oldala ennek a tömbnek, ennek a háromszögben végződő tömbnek, illetve volt egy Bognár utcai oldala. A Bognár utca az ugye az a területe a mai Országzászló térnek, ahol a múzeum épülete is megtalálható, ez volt nagyon sokáig a Bognár utca 3-as szám, és a Bartos féle műterembe, illetve később a Fekete Zoltán féle műterembe is a Bognár utca 2 felől lehetett egyébként bemenni, de Nádor utcai címe volt egyébként magának a háznak, tehát ez egyik emeletes háznak volt, ez egy Bognár utcai kis bejárata tulajdonképpen, és a másik oldalán ennek a tömbnek pedig az akkori várkörútnak volt a páros számú oldala, ami aztán ugye a Vasalóház irányába kanyarodott ki. Itt nagyon közel volt, ha jól emlékszem, a fekete féle műterem? Hát a fekete féle műterem az gyakorlatilag ennek a folytatása időben, tehát a Bartos Malvin az, aki itt megnyitja ugye a saját műtermét, miután önállósodik ugye a családi cégből, hát valószínűleg korábban ugye segédként dolgozott, üzlettársként egyébként nem tudunk róla, tehát itt is megjelenik ugye Bartos Henriknek a neve, illetve megjelennek más Bartosok is, akik már korábban dolgoznak itt a városban, többek között a Schmidt-féle műteremben is van egy Bartos nevű segéd, aki valószínűleg aztán így önállósodik. Na akkor képek nélkül ne is szaladjunk ennyire előre, persze, hiszen Bartos Malvintól is vannak képeink, amiket meg tudunk mutatni. Az első, amit látni fogunk, az idős házas pár címet kapta. Igen. Hát ugye, amikor válogattam a képeket, azért próbáltam mindenféle korosztályt, meg mindenféle jelenetet összeszedni, hát Schréternek és Bartosnak köszönhetően ugye láttunk italozást az előző adásban, most láthatunk egy ilyen teljesen konszolidált képet. Azt is látjuk, hogy ugye ez is egy előre berendezett háttér igazából, hogy ugye mögöttük van egy asztal, mellettük van egy szék, természetesen a feleség az, aki ül. Ugye a családi fényképeken is megfigyelhetjük, hogy általában az idősebb asszonyok azok, akik ülnek, ugye nagymama, dédmama, az özvegy, hogyha mondjuk a férj halála után készül egy családi kép. Itt pedig ugye a férj áll a feleség mellett. Az üres szék, hogy miért van ott, ez nyilván hogy ő is le tudjon ülni, ha éppen olyan lehet, hogy azért, hogy ő is le tudjon ülni, de ugye ez általában egy ilyen viszony, ez így szokott kinézni. Akkor ülnek általában férfiak a képen, hogyha mondjuk idős nagypapáról van szó, akit ugye az unokák meg a gyerekek körbeállnak. Vagy ha italoznak, így van, de ugye azok meg már nem családi képek. Aztán van további fotó is. A következő kép már a szakállas urat mutatja igen, meg. Igen, ezt a fantázia nevet kapta igazából. És nem ismerjük, hogy ki van a képen. Nem ismerjük, nem tudjuk, hogy kiről van szó. Talán egyébként a fényképnek a minőségéből is látszik, hogy ez szintén egy korai munka, tehát az 1890-es évek elejétől nagyjából 902-ig datálható egyébként Bartos Malvinnak a tevékenysége, tehát egy 11 néhány évről van mindösszesen szó, ez valószínűleg még az elsők közül származhat. És akkor nézzük meg a katona portréját is, hiszen katonát is fotózott Bartos Malvin, de azt hiszem, hogy ezt majd a későbbiekben még el fogod mondani nekünk, hiszen fontos szerepe lesz a katona fotózásnak. De most jöjjön akkor Bartos Malvin fotója. Igen.
Azért érdemes ezeket a katonaportrékat megnézegetni, ugye Pribék Antaltól láttunk katonaportrét, az ugye meglehetősen korai. Ugye ez 1860-as évektől kezdve van neki műterme Fehérváron. Aztán láttunk katonaportrét többek között Schmidttől és Majláttól is, ugye ez a félig meddig lépcsőn álló úriember az uniformisban, meglehetősen elegáns egyébként. Itt láthatunk egy fiatal katonát Bartos Malvinnál, és aztán majd az ő utódjánál, Fekete Zoltánnál egyébként fogunk látni idősebb katonákat is, fogunk látni katonát feleségével, felesége nélkül, és itt mindegyik igazából beállítás függő. És itt is látjuk, ahogy ugye az előbb Nemes Pálnál láttuk ezt az érdekes megoldást, hogy ugye gyakorlatilag egy mellképről van szó, ahol a testnek az alsó része egyáltalán nem látszik, a háttér az pedig mondhatni, hogy teljesen üres. És a technika azért érdekes, mert olyan elmosottnak tűnik, ahol eltűnik. Igen, hát ezt a retusálással ugye meg lehetett igazából oldani, és ez az egyik kedvelt műfaj egyébként ebben a korszakban, tehát a portré műfajának ez egy nagyon kedvelt technológiája igazából. Hoztál Bartos Malvintól is hátlapokat, ezek következnek most, amit meg tudunk mutatni a nézőknek. Itt is ugye a változásokat jól nyomon követhetjük, hogy hogyan indul el az egészen egyszerűtől a teljesen művészi készítményekig. Tehát itt is azért nagy valószínűséggel arról van szó, hogy egy grafikusnak a munkáját Bartos Malvin is igénybe vette. És itt is ugye olvashatjuk azt, hogy hol helyezkedik el a műterem. Ez a Bartos M, ez ugye magát Bartos Malvint jelöli természetesen. Ezt is a különböző címjegyzékekből lehet ugye összerakni, hogy tulajdonképpen kiről is van szó. Illetve hát azért sokat segít abban a maga rövidítésnek a feloldása, hogy Bartos M, az csak Malvin volt egyedül ebben a családban. És van még két hátlap Bartos Malvintól, amit láthatunk, és hát nyilván azok már későbbiek. Igen, ez letisztultabb valamivel. Ez sokkal letisztultabb, tehát ez nem az a bár művészi ez is nyilván, de nem az a mondjuk azt, hogy művészkedő kategória. Ez kifejezetten a reklám célját szolgálja, tehát ez már nagy valószínűséggel egy befutott fényképésznek a műtermét hivatott reklámozni, természetesen a fényképnek a hátoldalán. És akkor a harmadik hátlapot is meg tudjuk nézni. A harmadik az nagy változás történt. Igen, tehát itt a szecessziós hatás az ugye ugyanúgy érezhető, hogy Nemes Pálnál is ezt nagyon jól nyomon követhettük. Tehát ahogy változnak az idők, ugye változnak a divatok, és ez a 19. század vége, 20. század eleje, századfordulón ráadásul elég rapid változások vannak, hiszen itt ugye különböző divat hullámok jönnek, gyakorlatilag egymás mellett párhuzamosan ezek léteznek. És hogyha most a 20-as, 30-as évekből is még ide raknánk hátlapokat, hát ott nagyon vegyes lenne egyébként ez a kép, akár egyetlen egy műteremnek a kínálatán belül is. Ha már említetted a szecessziót, akkor egy ilyen nevet viselő fényírda következik a sorban. Igen, ugye mondtam Fekete Zoltánnak a nevét, akivel majd ezt az adást igazából fogjuk zárni, és akiről az adás második felében fogunk beszélgetni. Én azt gondolom, hogy részletesen érdemes róla beszélni. A szecesszió fényírdát azért hoztam ide, mert ugye Bartos Malvin és Fekete Zoltán között ugyanebben az épületben működött ez a szecesszió fényírda nevű fényképészeti műterem, aminek igazából az üzemeltetőjéről nem tudunk semmit. Tehát a Rembrandt fényírda mellett, amiről valószínűsítjük, hogy az egyik Bartos működtette, gyakorlatilag a szecesszió fényírdáról semmit nem tudunk, azon kívül, hogy itt működött néhány éven keresztül, ha jól emlékszem, akkor 1902-től nagyjából 1908-ig, amikor Fekete Zoltán átvette ezt a műtermet, és meglehetősen kevés az a fotó is egyébként, amit ebből a fényírdából ismerünk. De meg tudunk nézni egy fotót, illetve egy hátlapot is ebből a fényírdából, meg tudunk mutatni, férfi portré látható. Igen, hát... Ez már egy kicsit több, mint az elmosott. Igen, ugye az az érdekes ebben, hogy nagyon jól tudjuk évekre pontosan, hogy mettől meddig működött ez a fényírda. Most hadd puskázzak, és akkor zárjuk ezt a történetet tényleg azzal, hogy elmondom, hogy pontosan
mettől meddig működött, ha megtalálom. De ha nem találom meg, akkor maradjunk annyiban, 902-től nagyjából 908-ig. Ugyanis ekkor veszi át tényleg Fekete Zoltán ezt a műtermet. Az az érdekessége, hogy ugye magának a fényírdának az a neve, hogy szecesszió. Tehát azt gondolná az ember, hogy akkor ez modern. És ugye a szecessziónak a különböző stílusjegyeit akkor biztos magán viselik a különböző fényképek. Ehhez képest kapunk egy ilyet. Ez a klasszikus ovális keret, ami igazából az 1860-as években is akár készülhetett volna. Ugye ez egy kartonált keret, amibe egyébként utólag belehelyezik a fényképet. Tehát nem arról a kartonált portréról van szó, aminek ugye az elején van maga a fénykép, és a hátoldal az legalább három rétegű, a leghátulján meg ugye egy hirdetés, hanem ez egy olyan keret, amibe utólag belehelyezik, illetve valószínűleg a hátlapra ragasztják rá az előlapot, úgyhogy ugye a kép az már benne van. És hát előáll ez az érdekes. Tehát tulajdonképpen egy fényképtokról beszélünk. Egy fényképtok, ami ugye össze van ragasztva. Azt gondolná az ember, hogy egy szecesszió nevet viselő fényírda az már más technológiával dolgozik, és hát itt van, tessék. És vajon milyen a hátlap? Nézzük meg ez esetben, az még egy érdekes lehet. Na, viszont ugye azért ez már abszolút ugye no man est omen, tehát látjuk, hogy azért a szecesszió fényírda elnevezést azt mindenképpen jól visszatükrözi ez a hátlap. És ugye azért a képnek az érdekessége, hadd mondjam el azt is, hogy nem véletlenül ezt az egy képet hoztam. Ugyanis ennyit ismerünk összesen. Tehát, hogyha azt nézem, hogy a következő néhány évtizedben a fehérvári fényképészekkel, műtermekkel kapcsolatban mi az, amivel még egyáltalán érdemes foglalkozni, meg amiről még újat tudunk mondani a nagy közönségnek, gyűjtőknek, muzeológusoknak, bárkinek, az a szecesszió fényírdának a fényképanyaga lesz, mert ehhez józan paraszti ész kell, hogyha 6 éven keresztül működik egy műterem, akkor valószínűleg nem egyetlen egy képet készítenek 6 év alatt. Hát, ha előkerül majd a többi is, viszont sokkal több képet tudtál hozni Fekete Zoltántól, akit már emlegettünk többször is. Ugye Fekete Zoltán eleve egy olyan fényképésze Székesfehérvárnak, aki évtizedeken keresztül dolgozik itt a városban, két helyszínen. Említettem, hogy az első helyszínt, ez a Bognár utca 2-es szám, általában ezt a címet tüntetik fel, hiszen itt működik a műterem, és itt van a bejárata is magának a műteremnek. Majd erről is fogunk egy képet látni. Aztán átteszi egyébként a székhelyét a Kempelen térre. Ez a Kempelen tér, ugye ez a zsinagóga mögötti terület, ugye a vízivárosnak a széle, a Távirda utca, illetve a Kégly-György utca amelyek ugye innen kezdődően futnak ki, aztán az akkori Tóváros a vasútvidék irányába, és aztán ugye folytatódnak a Károly János utcában, Gyümölcs utcában. Most a korabeli elnevezésüket ne emlegessük, mert ne keverjük mennyire a nézőket. Minden esetre arról a területről van szó, ahol aztán a Fehérvár áruház egyébként felépül. És ugye Kempelen Imre mohai földbirtokosról kapja az elnevezését, hiszen ő az, aki a fehérvári állandó tűzőrségnek, tűzoltóságnak az alapítására is azért meglehetősen nagy alapítványt tesz, illetve a tűzoltó laktanyának a felépítésére. Ezt a laktanyát pedig szerintem azért a 80-as évekből, sőt még a 90-es évek elejéről is sokan tudják, hogy melyik épületről is van szó egészen pontosan. Ugye ennek a helyén ma egy üzletház van, aminek a torony épülete az pont ezt a tűzoltó tornyot jelképezi. Tehát ezen a területen, a Kempelen téren volt aztán Fekete Zoltánnak a második műterme, viszont ő mindvégig megtartotta a Hungária elnevezést, tehát amikor neki az országzászló tér kialakítása miatt, az épületbontás miatt el kellett költözni a Bognár utcából, a múzeummal szemközti épületből. Ugye Bartos Malvinnál ez még úgy szerepel, hogy az árvaházzal szemben, hiszen Bartos Malvin idején ez éppen árvaház volt, aztán lett belőle később csendőrségi laktanya, és amikor Fekete Zoltán átvette ezt a műtermet, akkor 1911-ben létesült ugye a Városi Múzeum ebben az épületben, Marosi Arnold vezetésével. 35-ben költözik át a Kempelen térre, és ezt a Hungária elnevezést pedig viszi magával az új műterembe is természetesen.
Azokat a képeket, amiket most bemutatunk, viszont még az első műteremben készítette. A 30-as évekből neki meglehetősen kevés fotója van, és egyébként az ő sorsáról sem túl sokat tudunk. Nagy valószínűséggel egyébként 1944-ben a holokauszt során veszítette életét. Ő eredetileg Schwarzként született ugyanis, és aztán a 900-as évek elején magyarosított feketére, Győrből költözött Székesfehérvárra. A neológiai izraelita hitközségnél anyakönyvezték Győrben, és 1907-ben szerepel először a fehérvári iparlajstromban. Október 23-án állították ki az ő igazolványát 1907-ben, és aztán 1909-től dolgozik ő egyébként Fekete Zoltánként, tehát még Schwarzként nyitja meg egyébként a Hungária műtermet, ami egy ilyen érdekes diszonancia lehet, akár, meg a korabeli közhangulatot ismerve ez azért valószínűleg néhányaknál felháborodást is okozhatott, hogy hát mi az, hogy egy Schwarz Hungáriának nevezi el a műtermét, de hát nyilván azért ismerjük annyira a korabeli közhangulatot, hogy Fehérvár népe is azért polgárosult volt, gondolkodását tekintve, és ezt abszolút elfogadták. Ugyan az első kép, amit megnézünk, nem katona lesz, de mielőtt rátérnénk erre a képre, azért megkérdezném, hogy vajon miért készített annyi katonafotót? Ugye 1908-ban még Schwarzként nyitja meg ezt a műtermet, és aztán jön az első világháború, a nagy háború, 1914-ben neki is be kell vonulnia, és aztán elkövetkezik egy olyan pillanat, amikor a felesége megkeresi az akkori hadügyminisztériumot, hogy hát itt van ez a Fekete Zoltán fényképész, az én férjem, aki most éppen kint van a fronton. De katonáknak, tűzoltóknak, csendőröknek, rendőröknek, mindenféle fegyveres testületek tagjainak, hivatalnokoknak és egyebeknek igazolványra van szükségük, és az igazolványhoz igazolványképet kell készíteni. Arról nem beszélve, hogy ugye amikor mondjuk a katonák éppen a hadszíntéről hazatérőben, mondjuk a laktanyában töltik a szabadidejüket, mert mondjuk várják azt, hogy visszavezényeljék őket a frontra, akkor ott is készíteni kell csoportképeket például. Erőkelő tisztek ugye rendszeresen megjelennek fényképész műtermekben, és portrékat készítetnek magukról. Ha ne adj Isten nem térnének haza a frontról, ugye valakinek meg kell örökíteni őket. És hát az ő férje Fekete Zoltán erre, ugye magasan kvalifikált és ismert fényképészként természetesen alkalmas. Ez megtörténik 1915-ben, egyfajta levélváltás, és aztán érkezik a hivatalos értesítés, hogy hát akkor fent nevezett Fekete Zoltánt ugye hazavezénylik a frontról, és innentől kezdve a háború végéig neki az lesz a feladata, hogy hivatalos portrékat, illetve igazolványképeket készítsen, főleg a katonákról, illetve a különböző fegyveres testületek tagjairól, meg hivatalnokokról. Úgyhogy ha nem is az első olyan fényképész műterem Fehérváron, Fekete Zoltáné, ahol igazolványképeket készítenek, a háború idejében az övé az egyik olyan műterem, ahol ezeket a feladatokat látják el. Pete Gyuláról majd később fogunk beszélni egy következő adásban, aki szintén egyébként a frontot megjárja, és szintén hasonló indokkal hazatér. Sajnos őt visszavezénylik, és 1918-ban egyébként egy fronton szerzett betegségbe belehal, de Fekete Zoltán túléli ezeket a megpróbáltatásokat. A helyre Menyecske elintézte neki. Igen, ez, hogy... időben sikerült őt a frontról hazavezényelni, és ugye szerencsére nem került vissza. Akkor nézzünk Fekete Zoltán képeket is. Az első tehát egy női portré lesz, aztán majd lesznek katonaképek is, ha már ennyit beszéltünk róla, de nézzük meg először a hölgyet. Igen, tehát ez az egyik női portréja, ami talán a legismertebb egyébként, és hogyha megfigyeljük, akkor itt a képnek az alján szerepel Fekete Zoltán műtermének a neve, illetve a címe, tehát egyfajta cégérként ez már megjelenik. Ennek a fényképnek a hátulja az egyébként teljesen sima, nincsen rajta semmi, úgyhogy itt a reklámot azt ugye a fénykép alá helyezte el a művész, a mester. A következő képen már katona látható, először egyedül, egyenruhában. Igen, hát ez nagy valószínűséggel valamikor a háborús időszakban készülhetett, vagy esetleg néhány évvel az első világháború kitörése előtt.
De ismerünk egyébként Fekete Zoltántól olyan portrét is, ahol katona szerepel egymagában, majd ugyanaz a középkorú katona egy tiszt a feleségével, és ennek a képnek pedig az az érdekessége, hogy ezen a katona tiszt ül, és a felesége áll mellette. Megfáradt katonát hagyta leülni. Most nézzük meg azt a képet, ahol 4 katona van a műteremben. Fekete Zoltán műtermében készült ez a kép. Viszont ugye említettem, most nem hoztam sajnos olyan fotót, de majd biztosan meg tudjuk mutatni a későbbiekben, ahol viszont kifejezetten Laktanya udvaron készít egy teljes egységről, és ebben megint csak nem vagyok jó, úgyhogy ne kérdezz, hogy milyen egység volt ez tulajdonképpen. Biztos, hogy nem 100, mert ahhoz jóval kevesebben voltak a képen. Minden esetre valamilyen pót alakulat lehetett, akik ugye a hátországban éppen a szabad idejüket töltik, és róluk készül egy nagy csoportkép. Katonák után pedig egy érdekes kép jöhet, Petőfi egykori szállása. Két olyan ember mindenképpen van a város történetében, akinek sokat köszönhetünk ebből a szempontból. Az egyik Havranek Antal, az ifjú Havranek Antal, aki Petőfi egykori szálláshelyének a később Petőfi utcára elkeresztelt homlokzatán elkészíti ezt az emléktáblát. Amin ugye leírja, hogy 1842-43 terén, amikor Petőfi Sándor vándor színészként itt járt a városban, ebben a házban szállt meg. Illetve ennek a háznak a helyén, egykor épített épületben. Fekete Zoltánnak pedig azt köszönhetjük, hogy az eredeti épületet megörökítette néhány fényképen. És ugye az egyik képen látható az épületnek az utcafronti része, tehát ezt tudjuk megnézni. Itt már az emléktábla egyébként látszik rajta, és aztán ugye később ezt az épületet lebontják, az emléktáblát leveszik róla, majd amikor egy másik épületet, ugye a Petőfi mozinak az épületét felépítik, akkor az emléktábla az természetesen visszakerül, és hát a következő átalakítás kapcsán meg az emléktáblát természetesen nem bolygatják, úgyhogy a mai napig is ott megtalálható. Szintén Petőfi nevét viseli ugye ez az intézmény. És az épület udvaráról is van egy fotó, amit meg tudunk nézni, még mindig Petőfi egykori szállásánál maradva. Ez pedig abszolút unikum, hiszen természetesen, amikor a Havranek féle táblát felavatták, akkor ugye több kép is készült erről az épületről, illetve magáról az utcáról. A szemináriumi templomot, amikor fényképezték, vagy az itt található Rex mozgót, ami később az Uránia nevet kapta, azokon is látszik egyébként az eredeti épület, de magának a háznak az udvaráról ez az egyetlen elérhető kép, amit pedig Fekete Zoltánnak köszönhetünk. És akkor vissza a műterembe, gondolom én, hiszen egy házas pár fotóját fogjuk megmutatni nézőinknek a következőkben Fekete Zoltántól. Igen, tehát ez említettem ugye ezt az ülő katona álló feleség. Ennek a fényképnek a párja szintén megtalálható múzeum gyűjteményében. Valószínűleg ugyanakkor készült egyébként a két kép. Itt a feleségnek egy kis türelmet kellett magához ragadnia, tehát az ő részéről türelemre volt szükség, hogy vagy előtte, vagy utána ugye elkészítsék a férjéről a külön portrét, és ahogy említettem, ugye ezekre a portrékra azért volt szükség, mert nagyon sokszor a férjek nem tértek haza a frontról. Itt, mivel nem tudjuk, hogy kiket ábrázol a portré, ezért nem tudjuk, hogy az illetővel mi történt, hazatérte tulajdonképpen. De a következő képen látható úr beazonosításra került. Igen, hát az adományozó írta rá igazából a képnek a hátuljára, hogy Kovács Ferenc hentes mesterről van szó, és az az enteriőr, amiben ül, az pedig Fekete Zoltán Hungária műtermének egy berendezése, valamelyik sarka igazából. Tehát azért látjuk azt, hogy részben kültéri felvételeket is készített, talán a műteremnek az udvarán készülhetett ugye az előző kép, ez pedig egy belső, és azt is látjuk, hogy milyen elegáns bútorai voltak. És ugye azért azt vegyük figyelembe, hogy egy fényképésznek nem akármilyen bevétellel kellett rendelkeznie, mert ezek alapvetően nem használati célú bútorok, hanem ugye egy-egy pár, egy-egy család köréül lefényképezkedik,
és gyakorlatilag ilyen alkalomszerűen használják ezeket, viszont ugyanúgy meg kellett fizetni természetesen. Azért megjegyezném, hogy Kovács Ferenc Hentes is nagyon elegáns ezen a képen, és még kettő kép maradt itt a műsor végére. Az egyik az maga Fekete Zoltán? Igen, Fekete Zoltán, ami ezt nem ő készítette természetesen. Valaki készítette róla a képet, hiszen ebben az időben ugye nemhogy selfie, de semmi ilyen lehetőség nem volt még. A kép ugye azért érdekes, több ilyen kép is készült egyébként, mondhatni, hogy egy sorozat, hiszen a háttérben megjelennek Lencsés József múzeumi altisztnek a gyermekei. Lencsés József volt az, aki például Fitz Jenőnek az igazgatósága idején szinte végig évtizedeken keresztül múzeumi altisztként különböző ásatásokon, kiállítás megnyitókon, berendezéseken és szervezésekben mindenben tulajdonképpen részt vett. Volt egy heverője a múzeumi altiszti szobában, és az ő gyermekei megjelennek ezeken a fotókon különböző fázisokban, ahogy futnak át a Bognár utca egyik feléről a másikra, és így tudjuk igazából ezeket a fotókat megkülönböztetni egymástól, így tudjuk, hogy legalább három ilyen fénykép van egyébként, ami Fekete Zoltánt a műterm előtt ábrázolja, ugyanazon a napon, ugyanabban a mondjuk fél órában, legfeljebb egy órában, és ez az a háromszögben végződő tömb, ugye, aminek a sarkán igazából ez a Bognár utca 2 szám alatti műterem elhelyezkedett, és ezt bontották le egészen a háttérben látható emeletes háznak a tűzfaláig, amikor az országzászló teret kialakították. És búcsúzóul még egy hátlap is van Fekete Zoltántól, amit meg tudunk mutatni? Nagyon kevés egyébként az, ami elérhető az ő fotó hátlapjai közül, és vele kapcsolatban egyébként az az érdekesség, hogy a Hungária műteremnek ezt a jellegzetes hátlapját gyakorlatilag nem változtatta meg, hanem azokon a fotókon, amiket tőle ismerünk, ugyanez a hátlap ismétlődik folyamatosan, leszámítva ugye azokat, ahol az elején található meg a műteremnek az elérhetősége, és itt igazából maga a nyomdai kép az nem változik, ugyanígy néz ki, annyi a különbség, hogy különböző színekben, pirosban, zöldben, kékben, feketében látható ez a nyomat. Nos, és a fotóktól, illetve a fényképészektől most elbúcsúzunk Fekete Zoltánnal, de lesz még folytatás, hiszen azért még rengeteg fényképész volt Székesfehérváron, akikről beszélni érdemes. Váci Mártnak nagyon szépen köszönöm a jelenlétét és a sok érdekességet, a Fehérvár Televízió nézőinek pedig köszönöm, hogy velünk voltak. A műsorral legközelebb 2 hét múlva jelentkezünk, addig is viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.